Ki az a két magasrangú politikus, akiknek a fővárosi gyerekvédelem volt vezetője szerint a Szőlő utcai intézet igazgatója gyerekeket szállított szexuális célra? A ma reggeli Válasz Online interjú óta már nem csak az a kérdés, hogy mi történt a kegyelmi botrányban és ki intézte el a kegyelmet K. Endrének, hanem hogy egy másik szexuális ragadozó hogyan tudta 10 éven keresztül folytatni a tevékenységét úgy, hogy a szakmában lényegében nyílt titok volt, hogy gyerekeket prostitúcióra kényszerít. Ahogy a Válasz Online cikkében Kuslics Gábor nyilatkozott, ha Juhász Péter Pál kinyitja a száját, abba az egész kormány belebukhat. Már sok ezren támogattátok aláírásotokkal a javaslatomat, ami arról szól, hogy legyen végre teljes körű reform a gyerekvédelmi rendszerben, és ezek a ragadozók ne tudják a gyerekeinket felhasználni. Arra kérlek, hogy támogassd még te is az aláírásoddal ezt a követelést, mert szeptember végén kerül a bizottsági ülés elé. Hadd mondhassam el azt ott, hogy legalább 10 000-en írták alá, hogy reform kell a gyerekvédelmi rendszerben.